voltam, a nagymama sokat mesélt nekem. Elmondta Heródes király történetét meg a kicsi Jézusét, aki megszületett, és utána egyből menekülnie kellett a Szent családnak. Tudomást csórolt róla, megidettem, nagyon jó volt beülni a kályha mellé a sarokba és hallgatni őt. De aztán elment, és maradt a papa, akitől minden esetre szívát kapok. Ma igaz, hogy ünnep van, mégis ezen nap is ugyanolyan lesz, mint az összes többi, hazajött szolgálni kell. Visszavitt nekünk utazolgodra, eredj az utcára, ott van a gyufa a sarokban. De papa, ma karácsony van, és azt hiszem, hogy nem kell kimennem árulni. Ki parancsol ebben a házban? Én nap mint nap dolgozni járok. Ha azt mondom, hogy elindulsz, akkor azt a kabátodat is kivisz. Megértetted? Nem veszek lyukát, hisz látszik rajtatok, hogy ti is vártok. Még csak az kéne, hogy ott ebben földelen nem gyújtani ezt az egész világot, hanem a papucsod megtetszett olyan hatalmas, hogy jó öreg játékosőnek eladni valakinek. Álljatok meg! Ez a nagymama papucsa! Semmi más emlékem nincs róla ezen kívül. Egyre sötétebb van, a szél is erősebben fúj. A lábamat már alig érzem, mintha 2 kődarab lenne. Hazamegyek, hát ha nem zavarnak vissza az utcára. Csak legalább a papucsom meg volna. Olyan ismerősek vagytok, nem vesztek gyufát, már csak egyetlen szálat tudok eladni. Nincs pénzünk, szegények vagyunk. A fiamnak egy kis melegre volna szüksége, egy apró tűzlángra. Ez az utolsó szálam. Ha ezt is meggyújtom, semmit sem marad. Otthon nagyon ki fogok kapni. Egész este szállást kerestünk, de sohasem fogadtak bennünket. Nézd a kisfiamat, tudod, nemrég született, és én nagyon félek, hogy megfázik. Nagymama, vigyél magaddal! Várj, ne siess sehova! A nagymamád minket küldött, hogyha akarod, magunkkal vigyünk. Már vár, és mi is várunk mindannyian. Látod, a kisfiam rád mosolyog, köszöni a meleget, amit adtál neki. Igazán magatokkal vissza? Igazán. Úgy látom, lassan hajnali. Ideje indulni. A hideg reggel aztán keresni kezdték a kis gyufa árus lányt, de csak a foltozott nagykabátot és a leégett gyufaszálakat találták meg. Nem tudta senki, hogy milyen fényesség vette őt körül, amikor Máriával és Józseffel együtt elhagyta ezt a világot.